Sziasztok! Nagyon finom sült burgonyát lehet készíteni fermentált, azaz savanyított krumpliból. Teljesen más az ízvilága, mint a hagyományos sült burgonyának. Felhasználható krumpli főzelékhez, leveshez vagy tört krumplihoz is. Tehát nem a hagyományos, nyersen ehető savanyított zöldség lesz belőle, hanem ételekhez lehet felhasználni. A burgonyát meghámozzuk, majd megmossuk. Van, amikor négybe vágom a burgonyát, azaz gerezdekre, ezt a változatot tepsiben szeretem megsütni. Illetve lehet hasábburgonyát is készíteni, ezt bőzsiradékban megsütve kedvelem. Tört krumplihoz kockázam, rakott burgonyához pedig szeletelem. Érdemes kisebb méretű burgonyákat felhasználni a fermentáláshoz, mert sokkal könnyebb üvegbe tenni a kisebb méretű krumplikat. Lehet natur, sóslében eltenni a burgonyákat, vagy pedig ízesíteni is lehet attól függően, hogy milyen ételhez szeretnéd majd felhasználni. Én most sütve fogom enni, így fűszereket is teszek hozzá. Miután a krumplikat összevágtam, elkészítem a felöntőlevet. 1 liter vízhez adok 20 g sót, és addig keverem, amíg a só el nem olvad. Egy tisztára mosott, befőttes üvegbe teszek 1 vagy 2 szál rozmaringot, ha nincsen friss rozmaringod, akkor mehet bele szárított is. Kismarék darabokra vágott vöröshagymát, 2-3 gerezd fokhagymát. Beleteszem a burgonyát ügyelve arra, hogy minél kevesebb üres hely maradjon az üvegben. A krumplik tetejére érdemes egy hosszabb hasábot tenni, hogy azok majd lé alatt tartsák a zöldségeket. Lehet ízesíteni oregánóval, kakukkfűvel, borsikafűvel, zsájával és babérlevéllel is. Miután megtöltöttem a befőttes üvegeket, a krumplira öntöm a felöntőlevet úgy, hogy a lé mindent ellepjen. Az üveg nyakáig legyenek megtöltve az üvegek, hogy maradjon elég hely a széndioxidnak, ami fermentálás közben keletkezik. Az üvegeket egy tálcára teszem, mivel a kubakok alól folyhat ki lé az erjedés során. A tálcát érdemes minden nap áttörölni, hogy a kifolyt lé ne kezdjen el penészedni rajta. A krumplikat én általában 5 nap után szoktam felhasználni, akkor még csak nagyon gyengén savanykás az íze. 2-3 hétnél tovább nem szeretem erjeszteni, mert már savanyú és könnyebben szétesik. Itt, hogy látjátok, elkészült a fermentált burgonya. A színe más árnyalatú lett. Még apró buborékok vannak az üvegben, mivel nem fejeződött be teljesen a fermentáció. Én most leszűröm a krumplikat, mert meg fogom őket sütni, de ha főzöd, akkor a lé is felhasználható attól függően, hogy mennyi ideig erjedt, és hogy milyen étel készül belőle. Leszűrés után olajozott, kivajozott tepsibe teszem, és megsütöm, vagy pedig serpenyőben sül ki, bőzsiradékban. Többféle zöldséget is szoktam fermentálni, erről találtok már videókat a YouTube csatornámon. Jó étvágyat hozzá, ha kipróbáljátok! További szép napot, sziasztok!